Szóval, kedves emberek, mai napon elérkezett az a pillanat, hogy Luca feltölt végre egy hosszabb videót YouTube-ra, ami nem Gacha Life, meg nem ilyen akármicsoda. Azt mondták, hogy ha lesz BS videó, akkor bekövetnek. Szóval most van BS videó. És a oka, amilyen nem volt ennyi ideig videó, egyrészt nem volt életkedvem, másrészt tanulnom kellett ilyen lögákra, még súlyba, aztán balagás miatt, meg hasonló dolgok. Nem az én balagásom, a rokonaim balagása. Az én balagásom vagy 4 év múlva lesz, most már innentől számítva. Szóval, ja, de most van. De mindegy, most ez így BS. Szólok, amúgy béna vagyok. Most annyira mindenki szereti ezt a Killer vagy te, Lilit, ami sokkal jobban eltűnik, mint a Leon. Nem szóltam, jó? Tételezzük fel, hogy én meg se szólaltam. Hallottál valamit? Nem hallottam. Te? Én nem. Én jobban szeretem úgy a karakteres küldetéseket, mert azokat kicsit könnyebb megcsinálni, mint a pályás küldetéseket, mert például Brawlban, meg Remgeremben egy idióta vagyok. Ezt kimerem jelenteni. Mondanám, hogy írjatok, hogy milyen játékkal játszok, de ez nem valószínű, hogy fogok vele is tudni. Nézzed már, ezt irányítom a játékos helyett. Szia, Martisom! Hát szia! Hát Mizu! Jaj, nem szóltam, hagyja Piki! Hát szerintem nem vagyok neki szimpatikus. Ne hajj már meg, léci! Please! Don't take this beautiful thing that I got. Please, ne hajj meg! Annyira imádom a Emznek a szövegét. Én ezt annyira meg fogom nyerni, aztán vesztesz. Na itt a Dynamite, jó, de szerettem. Hogy de imádom Dynát, utálom, gyűlölöm. Nem szeretem. Halljon ki. Jó, a másodiká is tökéletes, amúgy nem, de mindegy. Az én játék amúgy annyira szereti az egyes számot, tehát tegnap este is játszottam. És így kiírta, hogy 899, vagy 8999, mert azt az egyet nem bírja megadni. Á, nem, de hogy is. Nem, most ez túl könnyű lenne. Menjél még egyet. Persze. Bocs, megfulladok. Allergiás vagyok a egómra, ami nincs. Szia, gumicukor Shelly. Ez olyan, mint egy gumicukor amúgy. Tudom, hogy nem az olyan. Előttem a cótányt. I'm not looking at you. Itt egy pipőre. Vagy itt egy pipőr. Gyere már ide! Te béka! Igen, ez az igazi volt. Nem igaz lett volna, nem adott volna ki ilyen cuccot. Gyere már vissza, he! Az a csapatmunka akarna lenni? Valami olyasmi. Lenne, ha nem halnék meg. Annyira adom, az én csapattársaim retardált idióták. A más csapattársaim meg például ismernék egymást. Ami lehet, hogy igaz is. Pipöre. Nekem is van pipörém. Az igen. Nem tudom, mit mondjak. 2 az egy ellen, hát ez egy csalás. Haha. Te miért mindig én halok meg?
Ebbe csináljam meg a 10 000 izé. 10 000? Vagy hát de. Izé a kupát. Igen, az a egy. Mi már a másik oldalba? Zavar. Igen, szendit gyűjtöm ki, mert nem tudom, mert az jó. Mondom, nem értek hozzá szót, hogy nem kérjen senki tippet. Neki a gyász akar tőlem kérni tippet. Kérdés az. Hát az agyatlan gyerek is lehet, hogy én nekem az annyi közöm van ez a játékhoz, mint ide Kína. Semmi. Nem láttam, van Dynamite-ot nem szeretjük. Nem jó. Van itt jó. Csak amit tegnap is megfogalmaztam, csak nem tudtam elmondani, mert nem videóra vettem, és késő volt, és ja, hogy amikor nálam van Dynamite, az én csoporttársam, akkor egy retardált. Amikor az ellenfélnél van, akkor meg valamiért nagyon OP. Hát ez gyors volt. Ez olyan gyors volt, mint a kínai fal felépítése. Nem tudom, milyen gyorsan építi fel a kínai falat, most csak mondtam valamit, hát a viccesnek tűnik. Menjünk duel-ezt. És legyen egy Zrif. Fogunk kiejteni a karakterek neveit, mert nem vagyok jó benne, meg legyen egy izé, ki ez vagy? Boyskutgas. Boyskutgas. Nem fogunk kiejteni, nem így mondom, mert én nem vagyok jó kiejtésben. Like a zombie. Buy me. Aztán már elkezd timmelni, mondom, ember, ketten vagyunk, hova akarsz timmelni? Egy már innen ősember. Jó, akkor tudod mit? Kap be. Bujkáljál. Hát, hogy a gyász vegye ki. Mármint, hogy bocsánat. Még ezt adok. Jó, persze, fogyasszál le! Hát, Istenem! Ezzel a gyerekkel fogom levinni az egész menetet, és viszont megnézem az azt. Még egyszer. Teljesen. Persze, bujkáljál meg ilyen, hogy gyászodja ki. Jó van, akkor öljön meg a poison. Rákos köcsög. Mert semmi. Közelebb nem meg, mert tudom, mit csinálsz. Rámugrasz az a szutyokkal, aztán megölsz. Tudom már, mi a terved. Tényleg ezzel fogom levinni, amúgy nem. Hajjál ki! Hújjon ki a szarvad! Tudom már, mit akartam. Vizek Pipert akartam húzni. Mindegy. Nagyon jó, van egy életöltös, egy Megi, meg egy nem tudom mi. De jó. Csak szíved meg fog halni. Szerintem. Egy enyhe tipp. Vagy nem? Érdekes, amikor azt mondom, hogy ezt megnyerem, akkor veszítek. Amikor azt mondom, hogy nem nyerek meg, akkor nyerek. Csak összeraktam. Ezek távolra lődnek rohadt sokat. Vagy nem. Mi? Ezzel az egy karakterrel felhozza, én kiülök az ablakon. De ha nem hozza ezt fel ezzel az egy karakterre, nem fogja. Nem fog neki menni. Ugye? Kéne ilyen professzionális mikrofoná nekem, de nincsen professzionális mikrofonra nekem pízem. Mert csoró vagyok, ami nem. Nem tudom. Hehe! Muhahaha! Look at me! I'm not looking at you, but I'm working all day, 'cause I'm a singer. Amúgy jelentkeztem volna be egy oldalra, ami ilyen zenét lehet csinálni, de egyelőre nem sikerül, szóval. De majd a héten újra próbálom.
I'm working all day, 'cause I'm a singer. Úgy valaki nem tudna ajánlani valami jó stúdiót, aki így megcsinálja neked a szövegeket zenébe, amiket te kigondolsz, mert nekem lennének szövegeim, de nem tudom megcsinálni a zenébe, mert nem vagyok olyan zenész. Szóval, ha van ötleted és nem tiltatom le a kommentet, akkor légy megírod. Vagy akárhányan nézitek ezt a videót, még szerintem nézzetek vagy haton. Azért is meg fogom ölni. Még egy közelharci, ilyen. Majdnem. Ne hajj meg, kérlek, ne hajj meg, mert győzni akarok, és ne hajj meg, mert... Jön az a fütyülős béka, hagyjál békén, dögöljél már meg felé. Lécike, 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 lécike. Miért nem bírják megszüntetni a boxokat? Annyira utálom ezeket a... Itt bujkál mögötte. Meg előtte, meg felette, meg alatta. Bujje! Haha. Béna. Ez megint lesz az mindig, hogy szólok neki, hogy béna, aztán megöl. De most nem az út. Look at me! Nem fogok rád nézni. Look at me, look at me. Van egy ilyen zene, csak sem tudom mi. És azt mondjuk, az a történetem, storytime azok egyik közben, amikor bejátszok, az, hogy így megyek haza a vonaton, mert ugye viszik a vonattal jár haza, de nem mondom, melyik vonattal, mert szeretnék helyet magamnak, és magarom, hogy letámadjanak a rajongók, amit nem tudom, hogy vannak, és meg fognak ölni. Mindegy. Tehát Lucika a vonaton ül, mellette lévő anyukának van egy kisgyerek bekapcsolja a gyerekdalokat. Lucika egész úton azt hallgatja, hogy hogy van az a, nem tudom milyen kacsás zene, ami így elküldi a pallóra, vajá. Mennek a tűrőpallóra, vagy nem, most így nem jut eszembe, de egész úton gyerekdalokat hallgattam, mondom, nagyon jó, visszamentem az 5 éves énemhez. Vannak furcsa dolgok a vonaton. Majdnem olyan, mint a 4-es 6-os, csak egy fél fokkal jobb. Sose jártam még a 4-es 6-oson. Összezavartam a saját mondókámat. Ez majd kell a Poisonéhez. De ne lőjéd már lába azt a gumicukrot, ha menj már innen. Lőjed már anyádra azt a gumicukrot. Anyádat lövöldözed azzal a gumicukorra. Te meg ne nyírjad a füvet! Nem ilyenkor kell. Majd nyírod vasárnap este. Te ilyet. Te hogy láttad? Nem láttad? Engem se láttál még. Nem is fogsz. Olyan leszek, mint marshmallow. Rejtegetem az arcom, aztán egyszer csak felfedem. És akkor wow. És akkor az országvilág meglepődik. Amúgy nem, mert a főosztályom tudja. Van titkom. Már még most már nem, mert az új oldalamat nem követtük be, halleluja. Nem figyeltem oda, bocsánat. Elnézést kérek, nem figyeltem. Igen, ott vagyok. Oh shit, here we go again. Annyira szereti az ellenfél ezt a rohadt boxot. Végre! Thank you. Van egy Edgárja. Ó, mamám.
Oh my Jesus, Merry Christmas! Meg van egy koltja. Jó, de jó! De jó! Várjál már, töltsél HP-t, kell nekem ulti. Belőled akarok szerezni ultit az Edgárosthoz. Ez most rossz taktika, vagy jó taktika? Hát majd kiderül. So sour. Na végre. Na, van ultim az Edgárhoz. Most ez siba liba. Ó, várjam, elmúljok ide. Na mindegy, mert már meglátta. Én is használni fog. Te használod, én is használom, csak úgy vigyázzál. Jön a poison, beleraklak. Beleraklak a poisonbe. Öcsi sajt. Vagy hugi. Nem tudom, mi vagy te. Vagy mind a kettő. Vagy egyik se. Vagy mind a három. Vagy egyik után másik leszel. Vagy egyik után másik leszel. Nem érdekel, meghalsz. Büntetésed az, hogy halált érdemelsz, egy csicska. Nagyon gonosz vagyok. Jó, legyen meg a 100, vagy ne legyen meg a 100, vagy nem. Nem tudom. Nem tudom. Stardrop. Nyitunk? Semmit. Még a szúzás is semmi. De semmi értékes. Ért jól. Mindjárt meg még megvan az 50-es, megint győzem a Bropest. Ide jó. Megyen még egy duels. Aha, csak másik karakterekkel. Jó, megbeszéltem magammal. Arra. Arra, sayonara. Jaj, de jó, legendary. Hú, de örülök neki. Hú, de jó. Hú, de jó. Jaj, de jó. Elmegy a hangom, pedig nem is ordibálok. Ez milyen zászló? Mindjárt kikeresem majd. Na, megvettem egy legendary. Ha mi történt? Mi történt itt, kérem szépen? Na most Pinkie Pie, gumicukor. Ő lesz a mit barátnőm. Neki is az eszembe, hogy az a becene, vagy gumicukor. Állandóan gumicukrot teszik. De nem baj. Színes egyedéliség, de én úgy szeretem, ahogy van. És nézzük meg, hogy Piperrel tudok-e játszani. Spoiler? Nem. Menj már innen. Hé, te, csicska. Kell egy csicska lángos. Ez nem az én szövegem, majd kitalálok valamit, jó? Most ne várd el reggel nekem, hogy így saját szöveget találjak ki. Hát ez brilliáns ötlet volt. Szerintem is nyomjál egy lájkot. Majd letöröm az ujjad, aztán nem lájkolsz. Löveld a falat, azaz, mérgezd a falat. A fal is veled, a fal is haragszik rád. Mi ez? Mi ez, Mária? Mi ez? Jó, utolsó menet, utána bepróbálkozok egy ranket, de amit megint spoilerezek, nem fog sikerülni, mert én ranketbe annyit érek, mint most valami jó hasonlítót próbálok keresni, mint a normális békának a hercegnői csók. Ez borzasztó példa volt, szerintem én példákkal nem fogok próbálkozni többet, ezt is szerintem felejtsük el, hogy én ezt így mondtam. Gyere, törjél rám! Bulldozer! Ki se tudtam használni a macim erejét. Ha tudnám is használni, akkor még jobb lenne. Gyere!
Használom az ultimat én is. Hát Istenem! Ezzel a karakterrel meg, hogyha megnyerem, akkor... Ami nem fog megtörténni, de hogy ezzel a karakter megnyerem, én nem tudom, mit csinálok. Elköltözök a Jupiterre, veszek egy jegyet a Jupiterre, és ott fogok élni örök életemre. De ez nem fog megtörténni, hogy ez sikerüljön nyernem. Én is azt mondom, hogy Szóval utolsó menetben csinálunk egy rankedet, ami mondom nem fog sikerülni. Na jó, 3-at. 3 a magyar igazság, 3-at csinálunk, csak ne Brawlbolt adjál be. Ez se a kedvencem, de Brawlbolt az a fő utálatom. Azt sem tudom, mit hozzak. Nem értek én ehhez. Hozzuk egy tikket. Gondolom most a csapattársam az fogja fejét, hogy te jó Isten, hozz egy tikket erre a pályára. Hogy lehet ilyen idióta? Bocs, ezt... eszemet ellopták, mikor adták. Vagy nem? Ne, reméljük legalább a csapattársaink jók. Hát nem, és miért vagy itt már megint egy Dynamite, ha halljál már ki? Meg egy hogy hívják ezt? Treat me like a bee. Nyilván olyanokat kapunk, akik még elengedni se engednek. Persze. Jó van már, mi félistenek ezek lejöttek az égből, aztán most jöttek játszani, vagy mi van? Megunták fent lévő... Körülbelül 3 másodperc volt ez a menet, de semmi baj. Hát erre, ha akarnék, se tudnék jobb karaktert hozni, mert hogy igazából fogalmam sincs mit hozzak. De mindegy. De jó. A csapattársaim legyenek már opék, mert ha rajtam múlik, akkor ez gatya. Akkor az volt nincs. K.O. K.O. Gondolom megint ilyen félisteneket kapunk, akik lejöttek az égből, mert megunták az égbéli uralkodást. Vigyed, te, neked több életed van, amúgy nem, de mindegy. I want my mommy, please lőd be, lőd be, lőd be, lőd be. Köszönöm. Amúgy egyrészt jó is, hogy nem lehet öngolt rúgni, meg rossz is, mert így az ellenfelhez nem tudsz könnyebben hozzá. Jól eltűntek. Mit hogy se lettek volna? Ez a mód kéne, hogy eltűnik mindig a blokkal, abba a duelsbe, és azt nem bujkálna mindig mindenki a fal mögött. Nem hozzák vissza, nem? Nem. Gyász. Meg a szenvedés. Vissza fogják hozni, mert ők okosak. Én nem, de ők igen. Köszönöm. Utolsó menet, vagyis nem, játszok még 2-t, mert a legelső az nagyon rövid volt. Aztán már én még Star Player, mondjam, hogy a fenében nem csináltam semmit, csak a létezem. Mira! Szóval még 2. Knockout, kedvencem, köszönöm szépen! Valamiért nagyon szeretem a knockoutot ebben. Legyünk ébít. Az a legjobb karakterem, esküszöm. A gadgeteket meg nem tudom, ez szar, inkább ez, akkor teleportáljak inkább. Inkább. Amúgy szerintem nagyon ronda lett a Brocknak az új ilyen kis karakterablakja. Szerintem nagyon ronda. Most ez így minden túlzás nélkül. Meg így ezáltal nyilván maga az egész karakter is nagyon ronda lett az új verzió. Ilyen nagyon lányos. Nekem a régi verzió sokkal jobban tetszett. De nem mondok semmit, mert a végén még a boxokat se hozzák be. Amit örülök, hogyha visszahoznák, mert az volt az egyetlen értelme a játéknak. Sokan amúgy nem szeretik az építést, már nem sokan, csak néhány emelni hallottam, hogy nem szeretik az építést. Én jó vagyok vele. Igaz, tényleg egy csiga.
Tehát gyökettővel megy, és fél év eltelik, mire odaér, de nem baj, én szeretem. Ennek most megmondanám, hogy mi értelme volt? Viszkett a nózim. Cica! Ceca! Ugráljál! Paprika Jancsi. Hát ezt simán megnyerem, Starpile is lettem, ezért bronz 2, amiről mindjárt visszaesek bronz 1-re, mert annyi értelmem, annyi közön van ez a játékhoz, mint Jancsi és Juliskából a nem tudom minek. Nekem is van ilyen nagyon menő izém, mint öcsémnek. De jó, várjál, be is rakom. Oda is teszem. De jó! Utolsó menet. Bounty, én imádom a Bounty-t. Annyira imádom, annyira szeretem, annyira nagyon szeretem. Nem utálom. Mit hozzak ide? Mit tudom én? Megint ébít? Hát, ha jó vagyok vele. Nem tudom ki a kedvenc karakterem, egyiket sem mondanám olyan kedvencemnek, akivel tudok is játszani, gyerek is mindig meg, stb. De akkor maybe ébít. Talán ébít. 1, 2, 3, 4. Freddy Bering de jeu. Unatkozó unikornis. Kigyúrt unikornis. Reszkessetek, mert megjött a robot. Vagy nem, mert nem fogok csinálni semmi hasznosat. Ne akarja megölni, lécike, bicike, lécike, bicike, bici, bici. Hát ez fergetegesen jó volt. Mind a ketten 5 csillagnál tartunk. Hát gyerekek, mai titkos mi, kegyű. Volt egy ilyen gyerek, aki Danácska hangját megtánozta. Vagy izé Miki Egér, nekem ugyanis tudok Miki Egér lenni. Nőlétemre. Mini Egér nem tudok lenni, csak Miki Egér. Te meg hajj már ki. De ne én, hanem ő. Ja, hogy én vagyok a pálya másik. Ja, jó van. Még jó, hogy észrevettem. Láttalala, köszöntem, jók a csapattársaim. Adunk nekik egy lájkot. Az a baj, csak egy embernek lehet ilyen lájkot adni. Ilyen tűzlájkot. Videó felvétel 35 perces. Kíváncsi leszek, hány perc lesz az eredeti felvétel, mennyi részletet fogok kivágni. 10 darab gem. Jaj, de jó. Szép litácska cicával köszönök el tőletek ebből a videóból. Remélem tetszett. Puszi. Sziasztok!